Sok szeretettel köszöntjük a kedves hallgatókat a Hit Rádió műsorában, az Adásban vagyunk, legújabb műsorunk folytatásával, ahol is különleges adás készül, hiszen a múltkor beszéltünk Péterrel az erdélyi utukról, amikor is a Jézus film projekt keretében tudtak elvinni anyagot több rászoruló falu számára, illetve város számára. És itt vannak most speciális vendégeink a stúdióban, egyenesen Amerikából, Mark Willis, Diren Bufkan és Jane Alexander. Sok szeretettel köszöntünk benneteket itt a stúdióban. So we have some special guests here today, and I'm really glad that you're here. We met previously in Transylvania through the Jesus Movie Project, and we are very glad that you're here again, and would like to welcome you all at the studio. Thank you. It's lovely to be here. Mm-hmm. It's an honor to be with you. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy mi is itt lehetünk. És már szokásos módon nem csak én vagyok Pintér Blanka a műsorvezető, hanem itt van velem Kis Péter is, állandó műsorvezető társam. Úgyhogy felé is fordulok elsőként a kérdésem, mert hozzá is szól, hogy hogyan kezdődött ez az együttműködés a Jesus Film Project-tel. Ugye ez az angol neve a szervezetnek. Igen, én is sziasztok, üdvözlöm a kedves hallgatókat. Itt vagyunk most ebben a fantasztikus műsorban, azt hiszem most már ez a 4. adásunk lehet, és hát itt vannak a vendégeink, itt vannak én nekem személyesen, Diren Bufkin egy nagyon jó barátom, és ez a munka 2 évvel ezelőtt kezdődött, amikor az ukrán háború kitört, ukrán-orosz háború, és akkor volt egy olyan kapcsolódási pont a Jézus film projekttel, amin keresztül megbíztak bennünk azzal, hogy Ukrajnából érkező menekültek, illetve Ukrajnában lévő menekültek, háború elől menekülő emberek felé terjesszük a Jézus filmet. Ugye ez az 1979-ben kijött Jézus élete című film, és ugye ezzel is próbáljuk az emberek felé hirdetni az evangéliumot, tehát akkor indult a mi kapcsolatunk. My first question is to Peter. How did you get to know the group? And Darren is an old friend of mine, and we met 2 years ago. When the Ukrainian and Russian war started, we got an assignment to go to Ukraine and help the refugees, and we also distributed the Jesus film movies, which was actually filmed in 1979. And Darren is my personal good friend. Yep, absolutely. Ez így van, nagyon jó barátok vagyunk a Darrennel. Péterrel. Tehát a kis felvezető után, hogy is találkozott ez a 2 szervezet, kicsit kérlek benneteket, hogy meséljetek így a Jesus Film projektről, hogy így mit kell róla tudni. So could you talk a little bit about the Jesus Film Project? What do we need to know about it? Well, the Jesus Film Project was started in 1979, and initially it was just one major film that was shown around the world, and originally it started off in just a few languages. Over the last 40 years, 1979-ben kezdődött a Jézus film projekt, egy nagy projektként kezdődött, és először utána több országban bemutatták a projektet. Over the last 40 years, we actually have our feature film, the Jesus film, in over 2100 languages now. Az elmúlt 40 évben 2100 nyelvre fordították le a Jézus film projektet. And we have a library of over 200 films, ranging from short films of 1 minute to other feature-length films like the Book of John, the Book of Acts, Matthew, Mark, and a whole bunch of others that are designed for women and children's ministries. Először csak egy film készült, utána ebből a filmből 200 kisebb film lett. Van olyan film, ami a János könyvét mutatja be, és vannak olyan filmek, amelyek kifejezetten a gyermekek felé és a nők felé végeznek szolgálatot ezzel a filmmel. And outside of film and media production, we've also helped to create a bunch of resources and content to go alongside the films and video. És a film mellett nagyon sok tartalmat is gyártunk, ami kiegészíti ezt a filmet. And my friend Mark Willis here
has helped lead the team that is developing some of the training resources, and he has been working on that as well for the last 20 some odd years. És itt a barátom Mark Willis különböző képzési videókat készít, és ilyen tartalmakat gyárt, és ő is nagyon régóta részese a projektnek. At the heart of everything we do in the Jesus Film Project is we want to have everyone everywhere be able to hear about Jesus and come to know Christ. Az a projektünknek a lényege, hogy mindenki halljon Jézusról, és minél több ember találkozhasson Jézus Krisztussal. To that end, our focus is not so much what we do, but how can we help resource the body of Christ to advance the gospel. És ez nem is arról szól, hogy mi mit tehetünk, hogy mi mit csinálunk, hanem hogy mi hogyan tudjuk a Krisztus testét segíteni, hogy ezt az üzenetet minél több emberhez eljutassák, és ezeket az anyagokat. So that's really what we try to do most is come alongside existing ministries or help plant with the help of existing ministries new works where people who have never heard the gospel before can hear about Jesus. Az a célunk, hogy olyan gyülekezetekhez kapcsolódjunk, és olyan gyülekezeteket vagy új projekteket segítsünk ezekkel az anyagokkal, hogy olyan emberekhez érhessen el a film és a kiegészítő anyagok, akik még soha nem hallottak Jézus Krisztusról, és az a célunk, hogy ebben segítsünk. So it's a great excitement and an honor for us to be able to come alongside ministries like this, to see how we can encourage each other and to say what we have available that might help a ministry accomplish what God has called them to do. És nagyon nagy öröm számunkra, amikor ilyen gyülekezetekhez kapcsolódhatunk, mint a ti gyülekezetetek, ahol láthatjuk, hogy miben tudunk segíteni itt a Krisztus testében, hogy ez az üzenet minél több emberhez eljusson. And that's why the Jesus Film Project exists. És ez az, amiért a Jézus Film projekt létrejött. Én most Jane-hez fordulnék, hogy Jane, te hol kapcsolódtál, illetve hogyan kapcsolódtál be ebbe a projektbe? So my question is to Jane, how did you get involved in the project? Mm-hmm. I only have been involved in the project really for a couple months, but I was serving in a country that was less than 1% Christian. And my husband also is from a culture who's less than 1% Christian, but he came to know Jesus through the Jesus film. Én néhány hónapja kapcsolódtam be ebbe a projektbe, és egy olyan országban szolgáltam, ahol kevesebb mint 1% az ott élő lakosoknak keresztény, és a férjem is egy ilyen országból származik, ahol a lakosoknak kevesebb mint 1% a keresztény, de ő megtért az Úrhoz, a férjem. And I was in a park and I looked around and I knew that no one here is a Christian. És egy parkban voltam, ahol körbenéztem, és azt vettem észre, hogy itt senki nem keresztény körülöttem. And probably no one here knows anyone who's a Christian. És valószínűleg olyan embereket sem ismernek ezek az emberek, akik ott körülöttem voltak, akik keresztények. And at that moment I was overwhelmed by the work that needed to be done to see them come to the Lord. És abban a pillanatban megütött ennek a súlya, ennek a munkának, amit el kell végeznünk az Úrért. I knew I could not reach all of them. És tudtam, hogy egyedül nem fogok tudni mindenkit elérni. There needed to be a vehicle to train people who could then reach them, to work with leaders who would be able to multiply 100-fold. Kellett ehhez egy eszköz, hogy elérjük ezeket az embereket, hogy olyan vezetőkkel dolgozunk, akik kiképeznek másokat, hogy 100-szor annyi embert tudjunk elérni. And so as we got to know the Jesus Film Project, we realized that that's a project that can accelerate and multiply the spread of the gospel. És amikor a Jézus projekttel összekapcsolódtunk, akkor tudtuk, hogy ez egy olyan projekt, ami meg tudja sokszorozni a mi erőfeszítéseinket, hogy az evangéliumot eljutassuk minél több emberhez. In a place where there's less than 2% Christian, there's also very little resources, Christian spiritual resources to help people grow or to answer their questions. Olyan országban, ahol kevesebb, mint az embereknek, a kevesebb, mint 2% keresztény, ott nagyon kevés olyan anyag van, amivel az új keresztények is táplálkozni tudnak, bármiféle könyvek vagy kiadványok.
And what we realized is that Jesus film is a way to reach the masses. És rájöttünk arra, hogy a Jézus film egy olyan anyag, amivel tömegeket tudunk elérni. And the other digital media things that are available, like short films, answering questions, are resources that those who already know Jesus can use to reach their fellow people. És a digitális anyagok, a rövid filmek olyan eszközök a kezünkben, amiket fel tudnak használni a keresztények is, hogy elérjenek másokat az evangélium üzenetével. So we are excited to be a part of this ministry and to partner with other ministries who can multiply the word even more. És nagyon örülünk és izgatottak vagyunk, hogy tudtunk kapcsolódni a Jézus projekthez, és hogy olyan gyülekezetekhez tudunk kapcsolódni, mint a tiétek, ahol meg tudjuk sokszorozni azt a hatékonyságot, hogy az evangéliumot eljutassuk minél több emberhez. So that everyone can hear Jesus in their own language. Tehát mindenki tud hallani Jézusról a saját anyanyelvén. Említettétek, hogy rengeteg országban jártatok már, jutottatok el olyan országokba is, ahol nem is hallhatja az ember az evangéliumot, sosem találkoztatott Jézus Krisztussal, vagy egyáltalán a nevével. Arra lennék kíváncsi, hogy technikailag hogyan oldjátok ezt. Meg említettétek, hogy vannak képzések, felhasználjátok a digitális eszközöket. Egy kicsit erről kérlek meséljetek, fejtsétek ki bővebben, hogy a hallgatók is be tudjanak ebbe tekinteni, ebbe a munkába. So you mentioned that you went to countries, or you minister in countries where people never heard of Jesus. How you mentioned a lot of materials. You have training materials to train Christians to reach people with the gospel. How does it work in practice? What do you do? That's a wonderful question. Ez egy nagyon jó kérdés. In many languages, heart languages, the only gospel or the only Christian tool that is available is the Jesus film right now. Van nagyon sok olyan nyelv, ahol az egyetlen eszköz, amivel el tudjuk őket érni, az a Jézus film. Because as Darren mentioned, it's been translated into over 2100 different languages. Mert ahogy Darren említette, ezt már 2100 nyelvre lefordították. So historically, churches that have wanted to do evangelism or outreaches have brought in teams that have shown the film in like a large scale, in a village or something like that. Tehát amikor evangelizálni mentek, vagy missziókra mentek a keresztények, akkor ezt a filmet egy nagy tömeg előtt vetítik le általában. So earlier we mentioned that people are hearing Jesus in their own heart language. By that we were referring to the language they grew up speaking at home, privately. És az emberek a saját anyanyelvükön hallhatják az evangéliumot, azon a nyelven, amit gyermekkoruk óta tanultak. And in many places of the world, the trade language is different than what a family might speak at home in their own heart. És nagyon sok országban más az anyanyelv, amit otthon a családban beszélnek, és más az országnak a hivatalos nyelve. So a trade language may be something like Russian, or it may be English or Spanish or Portuguese or something like that. Tehát lehet, hogy orosz a hivatalos nyelv, angol a hivatalos nyelv, spanyol vagy portugál egy adott országban. And that's what's taught in schools. És az iskolában ezt tanulják. But in the home, people may speak a completely different dialect. De otthon meg egy teljesen más dialektusban beszélnek, vagy más nyelvet beszélnek. And there's something very powerful about hearing Jesus speak your heart language. És annak egy nagyon erőteljes üzenete van, amikor valaki a saját anyanyelvén hallhatja meg az evangéliumot. So even though people were coming to Jesus, hearing their heart language, that team would move on to some other location, and the follow-up had to be done by local pastors that did not have anything else translated into the local language. És sokszor az történt, hogy levetítettük ezt a filmet, utána a csapata egy másik helyre ment, és a helyi pásztoroknak nem volt más eszköz a kezükben Jézus Krisztusról, bármilyen fordított anyag, csak a Jézus film. So we began to have people serving on the field from many different churches and many different denominations.
Tehát nagyon sok gyülekezetből és különböző felekezeti háttérből jöttek az emberek, akik itt együtt szolgáltak. And they would say, we have the Jesus film. Is there a way to do something with the Jesus film to help follow up, to help get a foundation built for new believers? És ugye sokan azt mondták, hogy itt a Jézus film, de ezzel utána ezt meghallgatták az emberek, de ehhez utána szükség van más anyagokra a helyi nyelven, amivel táplálkozni tudnak az új hívők. And as a ministry, we realized the Jesus film is a 2-hour long movie. És ugye a Jézus film az egy 2 óra hosszan tartó film. It is the Gospel of Luke put to film. A Lukács evangéliumát filmesítettük meg. But that film is made up of many different stories from the life of Jesus. De a filmben nagyon sok kis jelenet jelenik meg Jézus életéből. And we could take the film and segment it into smaller clips of 1, 2, or 3 minutes long. És ezt kisebb klippekbe fel tudtuk vágni, amik 2-3 percesek. So they would be individual Jesus stories. Tehát a Jézus életéből különböző történeteket mutattunk így meg. Like Jesus calming the storm. Például Jézus, amikor lecsendesíti a vihart. Jesus raising Lazarus from the dead. Vagy amikor Jézus feltámasztotta Lázárt. Those kind of stories, and we could develop discovery-based Bible studies. És ezek köré, a klippek köré építettük a Biblia tanulmányokat. That people could host in their homes. Amit az emberek az otthonukban meg tudtak tartani. Where people who want to know more about Jesus or what it means to be his follower. Hogy az emberek minél többet megtudhassanak Jézusról, és mit jelent az, hogy Jézust követjük. Could gather and they could watch just that 1 or 2 or 3 minute clip. És össze tudnak jönni az emberek házi csoportokban, és 2-3 perces klippeket megnézni. And then have a discovery-based open-ended questions to learn more about who Jesus is. És utána egy ilyen beszélgetés mentén kérdezni tudnak arról, hogy ki Jézus. And that idea led to something called Knowing Jesus. És ebből született meg az Ismerni Jézus nevezetű projekt. Which is a strategy that many churches in over 70 countries of the world right now are using. És ezt több mint 70 országban használják már. And so it's a strategy to first show the Jesus film in a small group, maybe in someone's home. Ez egy ilyen stratégia, hogy először megmutatjuk a Jézus filmet valakinek az otthonában egy kisebb csoportban. And then invite people to come back the next day or the next week. És utána a következő nap vagy a következő héten ismét meghívjuk ezeket az embereket. And then start going through the individual segments and having this kind of a discussion-based Bible study. És ezeket a klippeket megnézik, és erről tudnak beszélgetni, és így ismerik meg az evangéliumot és a Bibliát. And then that's helping people come to Christ, and it's helping do the follow-up and the establishment of thousands of new churches that are being planted around the world right now. És az emberek megtérnek Jézushoz, utána egyre jobban megismerik őt, és több ezer gyülekezet alakult így ki. So that's one example of how our resources can be used by an existing ministry wanting to reach new people. Ez csak egy példa arra, hogy a mi anyagainkat hogyan tudják használni már meglévő gyülekezetek, hogy új embereket érjenek el. And it's only one of many strategies and tools that the Jesus Film Project offers. És ez csak egy példa azok közül a sok stratégiák közül, amit a Jézus film But it's very exciting for us tud because nyújtani az embereknek. people are coming to Christ in many countries that are what we would consider closed officially to the gospel. De nagyon nagy örömmel tölt ez bennünket, mert egyre több olyan országba jutunk el, ami hivatalosan le van zárva az evangélium előtt, nem nyitottak az evangéliumra hivatalosan. But these gatherings in houses or in special safe places, people can come, hear more about Jesus, and share together and learn. De ezekben a házi csoportokban biztonságos körülmények között tudnak az emberek Jézusról hallani, Jézusról tanulni, és megosztani az evangéliumot. Igen, és ehhez tenném hozzá, hogy mi is ugye voltunk olyan helyen szolgálni a
Közel-Keleten, ahol nem az a megszokott, hogy minden karácsonykor vagy húsvétkor a tévé lejátsza 2 vagy 3 is a Jézus élete című filmet, hanem olyan embereknek is sikerült levetítenünk, akik akkor látták először ezt a több mint 30 éve elkészült filmet, és találkoztak a saját nyelvükkel, Jézus Krisztussal. És ebbe van benne az a csoda, az az erő, amivel ténylegesen lehet szolgálni olyan emberek felé, és olyan országokban, ahol nem szabad csak úgy kimenni az utcára és Bibliát lobogtatni, hirdetni Jézus nevét, akár egy mikrofonba, vagy bármilyen úton, módon, mert akár az ember még börtönbe is kerülhet ez véget. And when we went to the Middle East together, it was a very interesting experience for me to serve in such a country and minister in such a country where people do not see the life of Jesus movie like we see here, like every year during Christmas, or they never even heard of the gospel. And if they have a Bible, they may end up in prison if they own a Bible. So it was wonderful to see these people to watch this movie and to come to Christ. That's one of the things I think that is most powerful about the film is being able to take it into places like that, and for the first time, people are able to see the life of Jesus, and it's a very powerful experience. And so we were thrilled to be able to be part of that. We're even thrilled this upcoming Easter. We're in Hungary. I know that Faith Church is sponsoring a Jesus film showing on television, which is tremendous. So we're just thrilled about that, and thrilled about even some other opportunities we recently had with people coming out of a very secure, very difficult location and being able to be trained on how they could then turn around and go back and reach people for Christ using the film. Mm-hmm. És valóban lenyűgöző volt, ahogy együtt szolgáltunk, és az emberek megtértek Jézushoz ebben az országban, és nagy öröm volt számomra látni, hogy itt Magyarországon a Jézus filmet a televízióban is vetítik. Rátérve az együttműködés kérdéskörére ismételten, belekérdeznénk abba, hogy miért is vagytok itt Magyarországon jelenleg, illetve elsőként, hogy először vagytok-e itt Magyarországon, és utána, hogy miért is vagytok itt pontosan. So my question is, why are you here in Hungary now, and is it your first time that you came here? What is the purpose of your trip, this current trip? Well, I first came to Hungary in 1991 with a basketball team. Én 1991-ben érkeztem először Magyarországra egy kosárlabda csapattal. I was a player, a worship leader, and a discipler. Én a játékos voltam, és a kosárlabda játékos voltam, dicséretvezető, és tanítványokat képeztem. The watchtowers at the border were still on the ground. Ez még a kommunizmus környékén volt, amikor még ezek az őrtornyok a határon fenn álltak, ezek a falak. Very few people knew about the gospel. És nagyon kevés ember hallott akkor még itt az evangéliumról. And so through several conversations of women who said, I've been taught there is no God, but I know he exists and I want to know how you know. És voltak olyan beszélgetéseim hölgyekkel, hogy akik nem tudták, hogy Jézus létezik, de could you repeat that? They said, I have been taught that there is no God. Hogy azt hallottam, azt tanították nekem az életemben, hogy nincsen Isten. But I know he exists. De tudom, hogy ő létezik. And I want to know how you know. I want to know too. És én is meg akarom őt ismerni. My Hungarian was not good. Magyarul nem túl jól beszéltem. So I could give them a book or the Jesus film. Úgyhogy akkor egy könyvet adtam a kezükbe, vagy a Jézus filmet. And God used that to call me into full-time ministry to this area. És Isten ezt felhasználta arra, hogy én teljes idejű szolgálatba kerüljek be ezen a környéken. So for me, it's exciting to be back here and see what God has done in the last 30-40 years. Én nagyon izgatott vagyok, hogy itt lehetek most Magyarországon, és láthatom, hogy az Úr milyen munkát végzett az elmúlt 34 évben. So we have come back. We were in Bekes to teach Hungarians how to reach the gypsy people.
Tehát békésen jártunk, és a magyar embereket tanítottuk arra, hogy a roma emberek felé hogyan szolgáljanak. Using the program, the Jesus film, Knowing Jesus, that Mark was talking about. És a Jézus filmprogramot használtuk fel ehhez, illetve a másik programot, amiről Mark beszélt, az Ismerni Jézus nevezetű programunkat. And they are already doing an amazing job reaching not only gypsies, but other Hungarians as well. És egy fantasztikus munkát végeznek, nem csak, hogy a roma közösségeket elérjék, hanem a magyarokat is. But as I said before, I feel like we've given them a tool that they can now reproduce 100-fold. És úgy érzem, hogy egy olyan eszközt adtunk a kezükbe, ami által 100-szorozódhat a hatékonyság az evangélium terjesztésének. So we came for a 2-day training. Ilyen 2 napos tréninget tartottunk. And taught some pastors that have already planted 15-18 churches. És olyan pásztorokat képeztünk ki, akik már 15-18 gyülekezetet hoztak létre. So what we want to do is to give them a tool for their toolbox. És azért vagyunk itt, hogy eszközöket adjunk a kezükbe, amit használni tudnak. Obviously, they are already masters at what they do. Természetesen már nagyon kiválóan végzik a szolgálatot. But we hope that this tool will help them in their ministry to reach even more people. De bízunk abban, hogy ezek az eszközök, amiket biztosítunk a számukra, hozzásegítik őket, hogy még több embert érjenek el. It was exciting to see their heart and their love for Jesus. És nagyon nagy öröm volt számomra látni, hogy mennyire szeretik az Urat, és mennyire lelkesednek Jézusért. And this is my second time here also. Én másodjára vagyok itt Magyarországon szintén. My wife and I came to Hungary in 1986. A feleségemmel 1986-ban jártunk először Magyarországon. Also, things were greatly different then. És akkor nagyon más világ volt még. Everything we did then was very private, secretly done because of the communist control. Minden nagyon titokban kellett csinálnunk a kommunista rezsim miatt. But during that visit, and we were here for 3 months, 3 hónapig voltunk akkor itt. God broke our hearts for the Hungarian people. És az Úr a szívünkre helyezte a magyar embereket. And we've been praying for Hungary since then. És azóta minden nap imádkozunk Magyarországért. And we have said to the Lord, if you ever want to send us back, we are willing to go. És azt mondtuk az Úrnak, hogy Uram, ha valaha vissza akarsz bennünket küldeni Magyarországra, akkor mi hajlandóak vagyunk elmenni. But we didn't have the opportunity to go until now. De nem adódott ilyen lehetőség a mostani alkalomig. And it is so wonderful to see all what God has done since then. És ez csodálatos számunkra látni minden, amit az Úr elvégzett. And we praise the Lord for what he has done. És dicsőség az Úrnak azért a munkáért, amit zajlik. And we praise the Lord for the opportunity to come alongside the church here and help them any way we can. És dicsőség az Úrnak, hogy itt tudunk segíteni a gyülekezeteknek bármilyen módon, amilyen módon mi tudunk segíteni. And we've learned a lot in the process because they are teaching us and more than I think what we have given out. És mi is nagyon sokat tanulunk, és úgy érzem, hogy mi többet tanultunk tőlük, mint amennyit mi tanítottuk őket. Yeah. Well, this is also my second time here. So Én is szintén másodjára vagyok itt Magyarországon. The first time was here working with Peter and when the Ukrainian war started. And I'm just was excited to be able to come back and to have a role with the Roma People Ministries. Először ugye Péterrel találkoztunk itt, amikor az ukrán háború kitört, akkor jöttünk segíteni, és nagyon örülök, hogy ismét itt lehetek, és a roma emberek felé szolgálhatunk. But also to come into Budapest and to meet with my friend Peter and others at Faith Church. És nagyon örülök, hogy itt lehetek, és ismét találkoztattam a barátommal Péterrel és a Hit Gyülekezete többi tagjával. And really be encouraged by what God's done even in the last 2 years in the ministry. És nagyon felbuzdít engem, hogy az Úr mit tett itt akár az elmúlt 2 évben a szolgálatban. And to share with them some of the things Jesus Film Project has in store for the next 2 years with new films and media. És új anyagokat tudunk megosztani a Jézus Film projektről itt a következő pár évre.
Igaz. Ugye azt tudni kell, hogy mi 2 évvel ezelőtt kezdtük el a munkánkat közösen, a Hit Gyülekezete Szeretetszolgálata és a Jézus projekt. És hát azért csak úgy érintőlegesen egy pár információt elmondanék, így, hogy az elmúlt 2 évben hol is voltunk, illetve miket is csináltunk, hol is jelentünk meg. So we started joining the Jesus Project 2 years ago, and I would like to just say a few things about our charity and the work that we have done. Ugye az első körben úgy indult, hogy az ukrán menekültek felé tudtuk a Jézus filmet vinni, hogy ahogy menekültek, a saját problémájukban megtaláltuk őket. Ugye ez egy óriási nagy gond volt, hogy el kellett hagyniuk az otthonukat, a házukat, a lakásukat egy háborús övezetből, és egy reménységet próbáltunk vinni feléjük. Ugye azon kívül, hogy ételt és adományokat osztottunk, akár a határon, akár a pályaudvarokon, éreztük, hogy a nyelvi nehézség miatt valahogy nincs az a komfortos felület meg, ahol Jézust is meg tudjuk velük osztani, illetve a megtérésnek az üzenetét, és ehhez adott egy óriási lehetőséget a Jézus film projekt, amikor ukrán menekülteknek a saját nyelvükön a Jézus filmet le tudtuk játszani. So first we went to help the Ukrainian refugees when the war break out. We gave out food, we gave out clothes, and we tried to help them with any way we could. But because of the language barriers, it was difficult to talk to them about Jesus, and it was difficult to make a connection with them or talk about God. And when we joined the project and we showed them the movie, it was really helping to make this connection, because they could hear the gospel in their heart language. Az egyik ilyen legnagyobb bizonyságunk az, amikor Uzsgorodba mentünk ki, ugye ez Ukrajnában egy város, Ungvárra, egy ottani gyülekezetbe, ahol Kelet-Ukrajnából lévő menekülteket fogadott a gyülekezet, és So I would like to share a testimony that was really a great testimony for me. We were in the city of Uzhgorod, where people were coming from East Ukraine. Refugees were coming into this city from East Ukraine. És ott hirdettük az evangéliumot ezeknek a menekülteknek, körülbelül olyan 145 ember gyűlt össze. And we preached the gospel to the refugees. There were about 150 people. Bemutattuk nekik a Jézus filmnek egy ilyen rövidített változatát. We showed them a shorter version of the Jesus film. Bizonyságot tettünk nekik Jézusról. We talked to them about Jesus. És közel 80 ember ott a helyszínen befogadta Jézust a szívébe. And nearly 80 people received Christ and gave their lives to the Lord. Wow, praise the Lord. És azóta is a helyi pásztor egy külön istentiszteletet kell, hogy tartson a menekülteknek. And ever since, the local pastor, he holds a special service for the refugees every week. Ugye ez Ukrajnában. This is in Ukraine. De itt Magyarországon is ugye az elmúlt időben indult egy projektünk. And in Hungary, we just started a project recently. Ugyanígy a Jézus film projekttel közösen. In collaboration with the Jesus Project. Ahol különböző falvakba, településekre mentünk le, és vetítettük le a Jézus filmet. When we went to various small towns and villages, and we showed the Jesus movie. Rengeteg ember. Most számban nem tudom elmondani, de közel egy olyan 300-400 ember tért meg az elmúlt időben. It was a lot of people who gave their lives to the Lord. It was approximately 300-400 people. Wow. Volt olyan település, ahol miután levetítettük a Jézus filmet, in some towns, after we played the film, utána alakult egy gyülekezet. And then they planted a church. They started a church there. Mm-hmm. És nagyon jó volt látni azt, and it was wonderful to see that, hogy ahogyan ti is beszéltetek róla, that as you were talking about this as well, de amikor az emberek összetudták kapcsolni egy kicsit amit látnak, azzal, amit hallanak, then that people could connect what they heard with what they saw.
akkor úgy valahogy közelebbnek érezték magukhoz Jézust. And they felt that Jesus was closer to them. És sokkal könnyebben megnyíltak a szívek. And their heart was a lot easier open to Christ. Yeah. Nagy hangsúlyt fektettünk mindig arra, We always put a lot of emphasis. hogy amikor evangelizálunk, vagy lejátszuk a filmet, So when we always put a lot of emphasis when we preach the gospel or when we show the movie, hogy ne csak a filmet vetítsük le, mint egy terméket, that we do not only play the movie as a resource or as a product, hanem utána egy személyes kapcsolatot is tudjunk nekik bemutatni Jézus Krisztussal. but to demonstrate a personal relationship with Christ afterwards. Beszélgettünk utána Jézusról, So we had these question and answer sessions, Q&A sessions about Jesus. és nagyon fontosnak tartottuk, hogy minden alkalommal, And we felt it was very important that each time hogy a helyi gyülekezeteket, vagy a közelben lévő gyülekezeteket, illetve azoknak a pásztorait, vezetőit vonjuk be ebbe a projektbe. to mobilize the local churches and the church leaders into this project when we were there. Mert hát a végén ők maradtak ott velük, Because in the end, they had to remain there and help these people. és úgy, ahogy mi a Jézus film projektől kapunk termékeket arra, hogy hirdessük az evangéliumot, vagy eszközöket, And the same way as we receive these resources from the Jesus Project to preach the gospel, és úgy, ahogy a Jézus film projekt is, ugye ezeknek az eszközöknek a használatát ránk bízza, illetve az ő nekik a céljuk az, hogy az emberek Jézushoz menjenek, és Jézus megismerjék. and as the Jesus Project is entrusting us with these resources so we can help people get to know the Lord. Mi nekünk is ugye az a célunk, hogy ugyanezt a vidéki gyülekezetekbe, helyi gyülekezeteknek ezt át tudjuk adni, és ott a helyi vezetők, helyi pásztorok, helyi szolgálók tudjanak szolgálni az ott élő emberek felé. So our goal is to train the local leaders in the local churches of Hit Gyülekezetének a helyi, at the local churches of Faith Church, and they are able to multiply and reach a lot more people with the gospel. Wonderful. That's great. Nagyon felemelő volt ez a beszélgetés is, így ezek a sztorik, amiket hallhattunk tőletek és a Pétertől is, és nagyon köszönjük, hogy eljöttetek ide hozzánk Magyarországra, de ide a Hit Radio stúdiójába is. Köszönjük neked Mark, Diren és Jane, és neked is Péter, hogy itt voltál, illetve Marosi Editnek is köszönjük. It was very uplifting to hear these stories, and I would like to thank you, Mike, Darren, and Jane for being here with us in Hungary. It was an honor. Yeah, Our pleasure. Our pleasure. You're Thank welcome. you so much. it's a blessing to hear how you all are working here. It's wonderful. Miénk a megtiszteltetés, és nagyon nagy öröm számunkra hallani, hogy hogyan munkálkodik itt az Úr, és hogy ti mit csináltok. És további áldott időtöltést kívánunk itt nektek Magyarországon, és hatékony munkát így a világ többi országában is. Nagyon köszönjük, hogy itt voltatok. I wish you a blessed time here in Hungary and an effective ministry everywhere you go. God bless you. Thank you for being God here. bless you. Thank you. Thank you. Thank you. A hallgatóknak pedig nagyon köszönjük a figyelmet, és további áldott napokat kívánunk nekik is. Viszont hallásra!